NTZ betonpumpa. Laborteszt a betonpumpa olajának tisztítására. A betonpumpa használata az egész világon elterjedt. NTZ szűrő egység OLFS 58/1. Hidraulikaolaj vízzel és betonnal szennyezett, amik a mozgatható betonpumpából származnak. Vízgátlót építenek a beton és a hidraulikus rendszer közé annak érdekében, hogy beton ne kerüljön a hidraulikus rendszerbe. A valóságban azonban a hidraulikus rendszer vízzel szennyezett, és a benne lévő betonrészecskék végzetes emulziót okoznak. A mozgatható betonpumpa hidraulikus rendszere a vízzel és betonnal szennyezett olaja eléri az érzékeny és drága alkatrészeket, mint például a pumpát és a szelepeket. Ennek eredménye túlzott igénybevétel és költséges javítások. Az NTZ mikroszűrő használatával elért különbség. A vizet és a betont kivontuk az olajból, ezáltal az olaj tiszta lett. Az alkatrészek továbbra is biztonságosan működhetnek. Egy tisztán látható különbség.